Több fény, frissebb levegő, hosszabb nappalok, és ilyenkor az otthonunk is megérdemli a megújulást. Ebben a videóban megmutatom, hogyan frissíthetjük fel a lakást egy hét alatt úgy, hogy közben semmit nem kell vásárolnunk. A háztartási munkák elvégzése nem kis feladat, nem megy egyik napról a másikra. De ha odafigyelünk a szervezettségre, és fegyelmezetten végrehajtjuk a tervünket, időt és energiát takaríthatunk meg. Tervezzük meg feladatainkat. Naponta csak egy jól áttekinthető területtel foglalkozzunk. Ez egy napról napra haladó miniterv, ami nem túl terhelő, mégis látványos eredményt hoz. Kezdjük is! Az első nap a fényé. Szedjük le a függönyöket, sötétítőket és mossuk ki. A fehérítéshez használhatunk szódabikarbonát vagy sütőport. A téli hónapok alatt rengeteg port gyűjtenek össze. Amíg mosódnak, pókhálózzuk le a mennyezetet, sarkokat, lámpák körül. Érdemes ilyenkor a lámpákat is letörölni, lemosni. Porszívózunk ott is, ahol csak ritkán szoktunk. Húzzuk el a bútorokat, például a kanapét, és porszívózunk ki alatta. Ezek a területek rengeteg port rejtenek. Magát a kanapét is alaposan porszívózzuk át, ülőfelületeket, réseket, párnák alatt. Meglepően sok szennyeződés tudott összegyűlni. Ha kanapéhúzatunk van, azt is mossuk ki. Vasalásnál figyeljünk, hogy a visszájáról vasaljuk, és vasalás után azonnal tegyük vissza, megakadályozva a ráncosodást, gyűrödéseket. Tisztítsuk meg az ablakokat is. Egy kis langyos, ecetes víz tökéletesen megteszi. Tisztítsuk meg az üveget, ablakkereteket, párkányokat is. Meglepő, mennyivel világosabb lesz már ettől a tér. Ezután tegyük vissza a függönyöket, sötétítőket, és már is tisztábbnak hat a szoba. Amikor visszakerülnek, az egész helyiség könnyedebb lesz. Második nap jöhetnek a szőnyegek. Kisebbeket tegyük be a mosógépbe, vagy rázzuk ki a szabadba. Nagyobbakat alaposan porszívózzuk ki, ha megoldható, alattuk is, és mindeközben szellőztessünk. A párnákat és paplanokat tegyük ki a friss levegőre, amíg a hálószobákban dolgozunk. Frissítsük fel a matracokat is, ajánlatos tavasszal és ősszel megfordítani, hogy egyenletesen legyen terhelve. Szórjuk be szódabikarbonával, és hagyjuk állni néhány órát. Ez magába szívja a nedvességet és a szagokat. Utána alaposan porszívózzuk ki. Végül cseréljük le az ágyneműt frissen mosottra. Egy tiszta, illatos ágy az egyik legjobb tavaszi érzés. A harmadik nap a rendszerezésé. Nézzük át a melegebb téli ruhákat, takarókat, vastag pulóvereket, amit biztosan nem használunk a következő hónapokban, tisztán, átgondoltan pakoljuk el. Egy nagyobb doboz tökéletesen megfelel erre a célra. Ha még nem tettük, állítsunk össze tavaszi szetteket, megkönnyítve ezzel az öltözködést, illetve nem ugrunk bele olyan könnyen újabb vásárlásokba. A téli ruhák elpakolása helyet szabadít fel, és mentálisan is könnyít. A szekrény fellélegzik, és vele együtt mi is. A negyedik nap szóljon az élőzöldekről. Töröljük le a nagyobb növények leveleit egy enyhén nedves ruhával, kisebbeket pedig a fürdőkádban vagy tusolóban mossuk le, hogy fellélegezhessenek. Vágjuk le az elszáradt leveleket, a felesleges gyenge hajtásokat. Ha szükséges, lazítsuk fel a föld felső rétegét, és ha van otthon virágföld, pótoljuk egy kicsit a tetején. Amelyik növény kinőtte cserepét, ültessük át, akár egy meglévő nagyobb kaspóba. A növények meghálálják a törődést, és az egész tér frissebb lesz tőlük.
És végül az 5. nap, amely a konyháé. Töröljük át a konyhabútor előlapjait, különösen a fogantyúk környékét. Ezeken gyűlik össze a legtöbb láthatatlan szennyeződés. Ezután nézzük át a hűtőszekrényt, és egyúttal mossuk ki. Szódabikarbonás víz tökéletesen eltünteti a foltokat, és szaktalanít. Nézzük meg, mi az, amit fel kell használni, mi az, ami lejárt. Ugyanez vonatkozik a fagyasztóra és a kamrára is. A fagyasztót csak ősszel szoktam kimosni, de ha szükséges, most is el lehet végezni ezt a feladatot. Készíthetünk egy felhasználandó listát, és a következő napokban ezekből főzhetünk. Ez nem csak rendet teremt, hanem pénzt is spórol. És végül 4 alapszabály, amely segíti munkánkat, és amelyek szerint a heti tervet is összeállítottam. Első, mielőtt munkához látunk, gondoljuk végig, mire van szükségünk. Nincs szükség különböző vegyszeres tisztítószerekre. Elég, ha van otthon szódabikarbona, ecet, citromsav. Második, fentről lefele takarítsunk. Mennyezet, falak, bútorok, ablakok és végül a padló. Harmadik, a szoba hátsó részétől, tehát a bejárattól legtávolabbi ponttól kezdjünk, így a lehult por, szennyeződést nem tapodjuk fel és nem hordjuk vissza. Negyedik, az azonos anyagokat egy menetbe takarítsuk, mossuk, illetve pakoljuk. És végül, igen, idő kell rá, de az a friss érzés, amely utána eltölt, kárpótol, és tudjuk, hogy egy ideig levehetünk vállunkról egy jó adag gondot. Izzadni fogunk, piszkosak leszünk, ezért vegyünk kényelmes ruhadarabokat fel, amelyeket nem sajnálunk. Nekem van egy kényelmes cipőm, amelyet csak benn használok. Ilyenkor mindig azt húzom fel. Vigyázzunk, hogy ne legyen csúszós a cipő. Ha lehet, használjunk gumikesztyűt, védi a kezünket és segít megelőzni a kiszáradását. Sétáljunk végig az otthonunkon, és vegyük észre a változást. Nem költöttünk semmire, nem vásároltunk új dekorációt, egyszerűen csak törődtünk azzal, amink már megvan. És sokszor ennyi pont elég. Te milyen feladatokat szoktál elvégezni tavasszal? Írd meg hozzászólásban, és ha tetszett a videó, találtál hasznos tippeket, iratkozz fel a csatornámra, és nézz szét a többi videó között is. Kívánok nektek szép tavaszt!